Ennek a filmnek az egyik szinkronszínésze egy olyan sztárkutya, akit 4 millióan követnek az Instagramon. Mikor megnéztük, apának patakokban folyt a könnyen nevetéstől. Ha szeretnétek többet megtudni róla, tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornán, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, két különböző generáció szemszögéből. Ha most jártak nálunk először is, ti is szívesen olvastok és moziztok, mindenképp érdemes feliratkozni, hogy mindig napirenden legyetek az infokkal. Ha pedig szeretnétek bennünket követni közösségi médiában, megtehetitek Instagramon és Twitteren, valamint Buy Me a Cafén, ahol a blogunk van, és ahol a csatorna támogatására is lehetőségetek van. A mai témánk a Sony Pictures új animációs filmje lesz, a Mitchellék a gépek ellen. A Phil Lord és Christopher Miller páros producerként vett részt ebben a projektben, akiket már olyan filmekből ismerhetünk, mint a Derültékből Fasírt, vagy a Lego Movie 2. Ugyancsak vannak itt még stábtagok a Gravity Falls csapatából, már csak ez biztosította azt, hogy ez egy olyan film lesz, ami megnevettet, és ugyanakkor nagyon kreatívan fog kinézni. Történet. A film főszereplője a Mitchell család. Katie, Aaron, Rick, Linda és Monchi a kutya. Aki eléggé rendhagyó család. Náluk valahogy minden olyan kaotikus, igaz? Igen. Valahogy mindig minden rosszul sül el. A történet középpontjában pedig Katie meg az apja, mert Katie egy ilyen művészlélek, és sokat filmez meg ilyesmi. Az apja meg ilyen inkább praktikus dolgokkal foglalkozik, és mindig barkácsol, meg inkább a szabad levegő. Szabad levegőn lenne. És ezért nem értik meg egymást. Ők nem értik igazán meg egymást, igaz? Pedig mikor még Katie pici volt, akkor még nagyon-nagyon szerette az apját, és nagyon közel álltak egymáshoz. Most is szereti. Ez kiderül a filmből. Az apja pedig igazából csak azt szeretné, hogy megóvja Katie-t a csalódástól. Igen. Mert hogy ő nem annyira lát jövőt ezekben a filmekben, hogy esetleg ebből majd ő pénzt tud keresni. Igen. Igaz, ez derül ki elejéből. És azok a rendezők, akik több millió dollárt kapnak belőle. Hát, de nem sokan. Hát igen, a legjobbak azok mindenben sokat tudnak keresni. Igen. Na most ugye Katie bejut egy ilyen filmes főiskolára, és mivel pont összevesznek az elején az apjával, és eltöri a laptopját, ezért az apja úgy dönt, hogy elviszi Katie-t autóval, és ebből egy ilyen hatalmas road trip lesz, egy óriási nagy utazás, amíg ők elérnek egész az egyetemig. Igen. Igen. És időközben kitör a robot apokalipszis. Ja. Elindítja be. A telefon. A az egy telefon, az egy ilyen mesterséges intelligenciával megáldott telefon, igaz? Amit tovább fejlesztenek, és robot lesz belőle, és a készítője az el akarja dobni ezt a telefont, és a telefon ezért átprogramozza a robotokat, akik ki akarják írteni az emberiséget, és ki akarják őket lőni az űrbe. Az űrbe, igen. Egy embermentes, békés világ legyen. Igen, na most innentől nem mondjuk tovább a történetet, hogy ne spoilerezzünk, ugye ez még csak az egész történetnek a kezdete, és ez kiderül már az ajánlóból is, tehát ezt mindenki tudhatja már, aki tudni akarja. Innen viszont nem szeretnénk tovább spoilerezni, úgyhogy történet szempontjából ennyi. Szereplők. Számunkra a film legnagyobb sztárja Doug the Pug, aki Monchit játsza, a kiskutyát, akinek az Instagramon majdnem 4 millió követője van, YouTube-on pedig fél millió. Igen, és neki az összes nyalásait, morgásait, csámcsogásait és ugatásait vették fel, hogy Monchit leszinkronizálja. Tehát valóságban. Ő neki amúgy ő olyan újságokban szerepelt már, olyan nagyon híres lapokban, mint a Cosmopolitan, a BuzzFeed vagy a Time magazin. A gazdája egy könyvet is írt már róla, ami persze bestseller lett, és 2019-ben és 2020-ban megnyerte a világ leghíresebb állatsztárja díjat. És rajta kívül természetesen emberi szinkronszínészek is voltak, akiket érdemes megemlíteni. Mint például Abby Jacobson, aki Katie-nek a hangját adta, Danny McBride, aki Ricknek, az apukának a hangját adta, Maya Rudolph, Lindának, vagyis az anyukának a szinkron hangja, és Michael Rianda, aki rendező is volt, ő adta Aaronnak, a kisfiúnak a hangját. Érdekességek. A stáb, aki igazi nagyágyúkból állt, és akinek ugye az egyik tagja Mike Rianda, aki a Gravity Falls-ban is dolgozott,
itt most forgatókönyvíróként munkálkodott. Szóval ők egy ilyen roadtrippen vettek részt, aminek folytán egy kicsit összekovácsolódtak, és ezen az utazáson végig kikapcsolva tartották a mobiljaikat is, hogy igazán átérezzék azt, hogy milyen mobil nélkül, és hogy úgy tényleg beszélgessenek is egymással, és azt mondták, ez nagyon jót tett. És amúgy ebből a roadtripből nagyon sok helyszín aztán megjelenik majd a filmben is. A filmben ugye ezek a kis effektek, mint ezek a macskafejek, meg ilyesmi, azokat úgy nevezték, hogy Katie Vision, mert ugye a legtöbb részét Katie-nek a szemszögéből látjuk, ezért olyannak tűnik, mintha Katie vágna össze ezt az egész filmet. Megrajzolt, kézzel megrajzolt, nagyon kreatív kis animációk benne, amik egy kicsit olyan képregényszerű kinézetet adnak neki. A film aprólékosságára jellemző volt, hogy kitaláltak egy új robotnyelvet, ami ilyen kis mintákból állt, kis háromszögekből, meg ilyen kis mindenféle robot hieroglifákból. Igen, és adtak a készítők egy ilyen bizonyos kulcsokat, mikor például kiírták városoknak a neveit, és akkor kiírták rendes betűkkel a város nevét, és akkor fölötte pedig írt a robotnyelven, hogy ugyanazt a várost, és akkor ezekkel a betűkkel meg lehetett fejteni, hogy más... Hogy melyik betű mit jelent? Hogy melyik betű mit jelent, igen, hogy mit mondtak még. Mert hogy voltak olyan helyek, ahol csak ezen a robot hieroglifa ABC-ben megjelenített üzenetek voltak kiírva, és akkor ezt úgy tudták meg, ezek állítólag rejtett poénok a filmben. Mi még nem fejtettük meg, de nagyon elvetemült fanok esetleg megpróbálhatják. Én sem vettem észre. Amúgy az aprólékosságra még az is jellemző, hogy ugye több mint 100 filmes utalás szerepelt a filmben. Például az volt, hogy Katie-nek az oknia ugyanazt a mintát viselte, mint a Stanley Kubrick által rendezett Stephen King könyv adaptáció, a Ragyogásban szereplő Colorado Hotelnek a szőnyegének a mintája. Na, ez egy jó hosszú mondat volt. Ilyet csak te tudsz. Szóval aztán ugye ott volt az elején például úgy kezdődik, hogy egy robot eltapos egy telefont, és aztán felmegy a kamera rá. Na, az meg például a Terminátornak egy legendás jelenetét próbálta utánozni. Igen, mert ott meg úgy van, hogy ez egy Terminátor összetapos egy koponyát, és aztán látjuk meg, hogy az egy ilyen Terminátor. És még nagyon sok volt ebből, rengeteg. Tehát onnantól kezdve, hogy Katie-nek a szobája falán lévő pószterek, igazi mozi poszterek is voltak, egészen addig, hogy a Katie által készített filmeket, mikor megmutatta, mindegyiknek volt egy ilyen borítója és egy címe, és ezek általában régi mozifilmeknek kicsit kifigurázott borítójuk és kicsit átdolgozott filmcímeik voltak. Mitchellék világa és a robotok világa teljesen elkülönül egymástól képileg is és hangilag is. Utoljára a Gyűlölet, amit adtában láttuk ezt, és ez olyan, hogy két különböző világban két különböző színkorrekció lesz. Igen, Mitchelléknek a világa az inkább a meleg színeket részesíti előnyben, ilyen barnás, narancsos árnyalatok, és a robotok világa pedig hideg színek. Ilyen kék, meg ilyesmi. Kék, meg lila. Ugyanígy a zenében is, a robotok világában kemény technózene megy, meg szintis zene, Mitchellék világában pedig inkább ilyen családias melódiák. Yeah. Valamint ugye Mitchellék lakása, például a házuk olyan kicsi, otthonos, zsúfolt, lekerekített formákkal, a robotok világa pedig hatalmas és teljesen minimalisztikus, tehát nagyon kevés dolog van benne, és nagyon éles, hegyes, szögletes, modern formák vannak, ott dominálnak benne. Véleményünk. A Mitchellék a gépek ellen egy igazi jó és nagyon, de nagyon szórakoztató családi mozi. Én már régen nevettem annyit, hogy patakokban folyjanak könnyem, és ez a film elérte ezt. Mézga Gézában nevettél ennyit a múltkor, igen. Igen, amikor Máris szomszéd kirepült, és azt mondta, hogy nem tudtam, hogy szálló vendégnek hívtak. Maga a 3D munka nagyon jól sikerült. Ez egy kicsit képregényes, kicsit más. Jól ötletették. Nem akartak fotorealisztikusak lenni. Látszott, hogy nem a fotorealisztikus kinézetre hajtottak, hanem inkább a színpompás, sziporkázó, megrajzolt, kicsit képregényes kinézetre. Hát és Szolnál, ott is úgy volt. És igen, és nagyon jól összejött nekik. Szerintem nagyon-nagyon szép lett az egész. Nagyon tetszett, ahogy tényleg mennyire tudatosan bántak a színekkel, hogy nem csak, tehát hogy egész komoly szerepe volt a színeknek az egész, ugye az elején ott van
amikor az egyik robot meglátja a kombiukat, és azt mondja, hogy ez tényleg egy libafos színű kombi, ami ott közeledik? Igen. Sziporkázott egyszerűen. Zeneileg is nagyon jó volt. Ugye ki volt a zeneszerzője? Mark Mothersbaugh, vagy Mothersbaugh, Aki olyan filmekbe szerezte a zenét, mint például a Thor, vagy a Derültékből Fasír 2, vagy a Lego Movie, Hotel Transylvania. igen, és zeneileg is nagyon-nagyon komolyan meg volt csinálva az egész, nagyon tudatosan. Nem csak úgy aláraktak mindenféle zenéket, hanem itt tényleg nagyon tudatosan volt az egész elkészítve, és elérték vele azt, hogy egy relatív hosszú, majdnem 2 órás animációs film mégsem volt unalmas. Voltak nagyon-nagyon jó. Nagyon-nagyon jó zenék is voltak benne, mint ez a Maya Hi, Maya Ho, aminek persze megvolt a saját szerepe, hogy miért került bele, és hogy miért van ott, ahol és van. Nem az eredeti sajnos. Igen, és nagyon jó volt. A kedvenc részeitek? Az én kedvenc részem az volt, amikor az anyuka elkezdett bonyolózni a robotokkal, és minden robot menekült tőle el, ami a Kill Bill-re volt egy utalás. Amúgy nekem az nagyon tetszett. Igen, és vér helyett itt gépolaj fröccsent mindenkire. Így az arcára, és akkor így lett. Zseniális volt, nagyon-nagyon jó volt. Neked, Szilvi? Nekem az volt a kedvenc részem, amikor a kamerában néztek, és visszanézték azokat a gyerekkori videókat, amiket felvettek. Katie és Aaron, igaz? Igen. Az meg megható volt. Igen. Nekem meg az volt amúgy a kedvenc részem, aminek az volt egy ilyen címe, hogy Rick Mitchell trükkös csókjai a kutyával. Ami arról szólt, hogy milyen elképzelhetetlenül idióta pillanatokban nyalt a szájon a kutya véletlenül az apukát, és az meg mindig öklendezett tőle. Igen. De hát én azon annyit nevettem. Azt már megnéztem, hogy 3-szor legalább azt a részt. Értékelésünk. Ti hányasra értékelitek? Te? Én 10-est adok a filmre. Én is 10-est adok. Tehát mi nem vagyunk hivatásos mozikritikusok, abszolút szubjektíven értékelünk, és én nagyon jól éreztem magam végig, nem unatkoztam, nagyon jól szórakoztam. Nagyon jó volt. És Jó te? volt. Én is 10-est adok. Tehát átlag 10-ből 10 Two Generations értékelése szerint. Nekem Moncsi tetszett a legjobban. Az nagyon aranyos volt. Olyan cuki. Nagyon-nagyon aranyos volt. Igen. Ha pedig szeretnétek további videókat látni, könyvek, filmek értékelésével és kritizálásával, megbeszélésével, akkor tartsatok velünk következő alkalommal is, amikor egy újabb videóval várunk benneteket itt a Two Generations csatornáján. Addig is ne felejtsetek el feliratkozni, Lájkolni. És esetleg követhettek minket Instagramon, Twitteren vagy Buy Me a Cafén. majd mind a 3-an. Vagy mind a 3-an. Megosztásoknak külön örülünk amúgy. És a kommenteknek is. Így van. Szóval üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!